Reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Bajnai Gordon tegnap érdekes dolgokat mondott. Egyrészt a fiatalok külföldről hazahívásával kapcsolatosan, másrészt pedig a fiataloknak garantált munkahelyteremtéssel itt Magyarországon. Hogyan? Miből? Hát nyilván egyrészt, amit Szanyi Tibor is elmondott, hogy abban bízunk, hogy a közös gazdaságpolitikánknak az MSZP-vel történt megállapodás alapján lesznek olyan eredményei, amiből lehet új munkahelyeket teremteni. Ez nem egyik pillanatról a másikra, tehát hogy nagyon sikeresen kormányoznak, ha egyáltalán, akkor is az mondjuk 2015-16, mire annak az első kézzelfogható eredményei megvannak. Hát egyrészt, másrészt azért lehet ebben is, amit Bajnai Gordon elmondott, abban az van, hogy azok a fiatalok, akik elvégzik az iskolájukat és nem kapnak azonnal munkahelyet, vagy különböző adókedvezményekkel kell egyébként a vállalkozásokat támogatni, hogy a fiatal pályakezdő munkavállalókat el tudjanak helyezkedni, tehát erre egy program kidolgozásra került, illetve olyan átképzéseket ígért Bajnai Gordon ebben a programban, hogy adott esetben plusz szakmát, vagy olyan szakmát, ami piacképes szakma adott esetben, hiszen rengeteget változik a piac, akár 3-4-5 év alatt, amíg mondjuk elvégzik az egyetemet az emberek, elmennek egy bizonyos szakot elvégeznek, és közben mire kijönnek az egyetemről, addigra kiderül, hogy pont az egy telített piac. Hát drága mulatság, van egy egyetemi képzés, majd utána azt mondjuk, az a diploma, hogy szereztél, most pont nem jó semmire, drága mulatság stadionokat építeni, az még nagyobb drága mulatság, hogy egyébként képezzük a fiatalokat, megszületnek Magyarországon a fiatalok, és utána elhagyják a hazájukat. Ennél drágább mulatság nincs. Ez egyébként így van. A stadionok ugye az egy vitatható kérdés, arról sokat vitatkoznak, és még fognak is, de egyébként így van. Kialakult már az álláspontja Gyurcsány Ferenccel kapcsolatban? Hát nekem elég határozott álláspontom van Gyurcsány Ferenccel kapcsolatban. De több is van, vagy legalábbis úgy tűnik, mint a több álláspontja lenne. Nem, hát nyilván így folyamatában Gyurcsány Ferenc is hullámzik időnként, kicsit szenvedélyesebben nyilatkozik. Kicsit látom magam előtt, hogy Gyurcsány Ferenc hullámzik. Na ugye futballmeccs, hullámozzatok. Kicsit időnként racionálisabban nyilatkozik, nyilván kell egyébként egyfajta tűz, hogy fellángoljon az ellenzék ahhoz, hogy meg tudjuk mozdítani az ellenzéki szavazókat. Én, amit elmondtam, azt jelenleg is tartom egyébként. Nincs már most itt az ideje annak, hogy az ellenzék egymással foglalkozzon. Össze kell fognunk, közös irányt kell vennünk, és ez a közös irány Orbán Viktorék és a Fidesz, le kell őket váltanunk 2014-ben. Október 23-án lesz egy nagynak szánt tüntetésük, egy erődemonstráció, legalábbis így hírlik, hogy annak gondolják, és ott nyilvánosan fogja aláírni Mesterházy Attila és Bajnai Gordon az együttműködésről szóló szerződést? Vannak ilyen tervek, olyan tervek is vannak, hogy előtte írják alá. Egyébként ezt megelőzi már szeptember 29-én a Szolidaritás Mozgalom lesz 2 éves, és jövő hét vasárnap gyakorlatilag 15 órától várjuk a Clark Ádám térre mindazokat, akiknek elegük van Orbán Viktorékból, függetlenül ettől egyébként, hogy milyen párthoz tartoznak. Hozhatnak zászlókat, hozhatnak molindókat, hogyha ezt meg akartak kérdezni. Mi nem kirekeztünk, nem zárunk ki senkit. Végre össze kell fogni, és szeretnénk azt egyébként, mert hogy... Mert akkor várják a DK-sokat is? Abszolút. Teljesen természetes. Gyurcsányt is? Hát tőlem abszolút. Abszolút. Én jövő héten például találkozom Gyurcsány Ferenccel, le fogunk ülni és megbeszéljük azt, hogy hogyan tudunk együttműködni. Ez egy ritka program? Az, hogy mi találkozunk? Nem szoktunk időnként egyébként. Tehát ez teljesen természetes, hogy az ellenzék meghatározó politikusai időnként leülnek, konzultálnak, megbeszélik a dolgokat. De most miről tudnak beszélni? Ugye most azon gondolkozom, hogy hát Gyurcsány Ferencet tulajdonképpen majdhogy nem önök pöckölték oda az MSZP-hez, hogy az MSZP aztán kipöckölhesse az együttműködésből. Ez nem egy foci parti volt. Ez a DK álláspontja nagyjából, ezt lehet leszűrni a megszólalásaiból. Most ehhez képest akkor mit tud ajánlani, vagy miről tud vele beszélgetni? Hát, többek között azért ez ennél sokkal árnyaltabb a kép. Egyrészt nem mi pöcköltük oda a DK-t az MSZP-nek, hanem ez egy teljesen természetes folyamat volt. A Szolidaritás Mozgalom összefogott valamikor tavaly ősszel, a hazai haladással, a Millával, aztán összefogtunk az LMP-ből kivált képviselőkkel. Ez az az új erő tulajdonképpen, amelyik azt mondta, hogy 2014-ben kormányváltást is akarunk, és korszakváltást is akarunk. Mi elkezdtünk ebben egy pólusképzést. Ugyanúgy az MSZP az év elején elkezdett szintén a saját maga ideológiai köréhez közel álló politikai erőkkel egyfajta pólusképzést. Ebbe beletartozik a Demokratikus Koalíció, az MSZDP, a liberálisok. Velük kezdték meg azokat a tárgyalásokat, amik különböző szakpolitikákról le is zártak. Teljesen természetes volt, hogy amikor mi leültünk az MSZP-vel tárgyalni, akkor azt mondtuk, hogy mi megpróbáljuk ezen a részen azokat a bizonytalan szavazókat megszólítva tovább erősíteni ezt a kört, akik egyébként kormányváltást akarnak, de nem biztos, hogy egyébként szavaznának akár az MSZP-re, vagy akár a Demokratikus Koalícióra, vagyis azokra a politikai erőkre, akik valamilyen módon az elmúlt 22 évben
Jó, ez az álláspont az érthető, de akkor most, ha leül Gyurcsány Ferenccel beszélgetni, akkor van egy másik álláspontjuk is már? Nem azért, mert másik álláspontunk van, szerintem pontosan azokat a helyi együttműködésekről tudunk konkrétan is beszélni, hiszen a Szolidaritás Mozgalom és a Demokratikus Koalíció aktivistái nagyon közel állnak egymáshoz, és helyi szinten egyébként nagyon jó az együttműködés. Tehát ezeket az erőket nem szabad, hogy kioltsák egymást, hanem erősítenünk kell hát abban. Ez ugyanaz, amit Gyurcsány Ferenc mondta, hogy úgy kell neki menni a 2014-es választásnak, hogy mindenkinek, aki az ellenzéki oldalon, egy közös jelöltje legyen. Hát az, hogy egy közös jelöltje, nyilván Na de most ugye nem így néz ki, hogyha... Hát jelen pillanatban nyilván nem így néz ki, de hát hogyha megnézzük, amikor leült az MSZP az együtt 2014-el tárgyalni, nekünk is számos kérdésben homlok egyenest ellentétes véleményünk volt, viszont azzal a szándékkal ültünk le, hogy úgy fogunk fölállni a végén a tárgyalóasztaloktól, hogy megtaláljuk azt a kompromisszumos megoldást, amivel meg tudunk egyezni. Gyurcsány nem így ment Mesterházihoz? Én azt látom, hogy a két tárgyalófél, sem az MSZP, sem a Demokratikus Koalíció nem volt kellőképpen engedékeny. Tehát mind a kettő elmondta a saját határozott álláspontját, ebből soha nem lesz megállapodás. Ezen biztos, hogy változtatni kell, és meg kell találni azt a kompromisszumos megoldást mindkét félnek, ami alapján létrejön a megállapodás. Lépésről lépésre haladunk ezen a lépcsősoron fölfelé, akkor most egyszerű, de azért is leül Gyurcsány Ferenccel egyúttal tárgyalni, valahogy közelebb hozza a feleket? Én nem hiszem, hogy nekünk egy ilyen mediátor szerepet kellene betölteni. Mert Gyurcsány Ferenc azt mondta, hogy az önök együttműködésében ő mediátor volt. Nem, hát lehet, hogy viszek neki egy gáztűzhelyet, hogy át tudjon ülni egyébként, de most ez... Hát szerintem elég magas lángon égen nélkül is. Néha nem árt, hogyha minél magasabb lángon ég, nyilván ez az ő szemrehányása éppen önök felé. Tudom, azért lőttem vissza ezt. Szerintem számos olyan kérdésről tudunk beszélni egyébként, ami abba az irányba visz, hogy az együttműködés az megvalósuljon. Nekem meggyőződésem, hogy a Demokratikus Koalíció politikusa és Gyurcsány Ferenc is egy felelős politikus, ők nagyon jól tudják, hogy a demokratikus ellenzéki erők nem engedhetik meg maguknak, hogy a 106 választókörzetben egymással szembe indítsanak jelölteket. Most már Szili Katalin is bejelentett, hogy ő is indít jelölteket, mint most már mindenki indít jelölteket. Hát tudunk, olyan információink is vannak, hogy a fideszesek járnak táskapénzekkel, és akkor vásárolják meg az embereket, akik valamilyen módon esetleg baloldalinak nevezhetők, vagy baloldalhoz kötődőek, és azt mondják nekik, hogy induljatok el független képviselőként csak azért, hogy gyengítsék. Nagy táskapénzzel mennek? Én úgy tudom, hogy elég nagy táskapénzzel. Szerintem lesz ebben az országban pár millió, akivel akar indulni. Na jó, szeptember 29-én délután 3 Clark Ádám tér, ezt mondta. Mekkora tömeg fér ott el? Hát a Clark Ádám téren is, meg ott a Lánchídon is azért lehet ezt bővíteni. Meglátjuk, én abban biztos vagyok, hogy sokan el fognak jönni, mert sokan elégedetlenek egyébként Orbán Viktorikkal, és mi azt szeretnénk, hogy végre ez egy olyan fordulópont legyen a demokratikus ellenzéki erők politizálásában, hogy végre össze tudjunk fogni, megmutassuk, hogy összefogunk, és hát a régi hagyományainkhoz, a szolidaritás régi hagyományaihoz méltóan ez egy olyan tüntetés lesz, ami hát nem egy lagymatag tüntetés lesz, vagy nem fog hiányozni ebből a gáztűzhely. A bohócor megvan még? A bohócor megvan, de hát az most már múzeumba kerül, úgyhogy vannak új ötleteink, és azt gondolom, hogy elég ütős tüntetések. Kíváncsian várjuk, köszönöm. Én is köszönöm.